Sziasztok! Üdv újra NetTanár csatornán! Ma egy igazi krimivel érkeztem. Egy ember, akit mindenki gyűlölt, akinek egyetlen sora sem maradt fenn, és akit mégis a kereszténység egyik legnagyobb eretnekének neveztek. De mi van akkor, ha ez az ember valójában egy ősi, elveszett evangéliumot őrzött meg nekünk? És csak most, 2000 év elteltével kezdjük megérteni, mit is csinált. Ehhez dr. Andrew Henry Marcion kutatását hívjuk segítségül, különös tekintettel dr. Mark Bilby, dr. Jason Bedun és dr. Marcus Vincent úttörő munkáira, hogy megértsük, ki volt valójában Marcion, és miért forgatja fel a neve ma is az újszövetségi tudományt. Ha az adásban elhangzottakkal vitatkoznál, vagy csak megosztanád a véleményed, várlak itt lent a kommentmezőben. A véleményeitekre és visszajelzéseitekre én személyesen is kíváncsi vagyok. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden like, hype, komment és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz, és ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkám, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Ki volt az az ember, akit mindenki gyűlölt? Képzelj el egy embert, akiről szinte semmit nem tudunk, és mégis annyira veszélyesnek tartották, hogy a korai kereszténység legnagyobb koponyái egész könyveket írtak ellene. Tertullianus nem egy-két fejezetet szánt rá, hanem 5 vaskos kötetet, amelynek címe önmagáért beszél. Adversus Marcionem, vagyis Marcion ellen. Epifánios püspök áspis kígyónak nevezte. Iréneus szerint ő volt az egyetlen, aki nyíltan merészelte megcsonkítani a Szentírást. Justinus mártír már Krisztus után a 150-es években úgy hivatkozott rá, mint öregemberre, akinek tanításait démonok sugallják. Tehát itt egy olyan figuráról beszélünk, akit másfél évszázadon át kollektív szakmai pánik övezett. És most jön a csavar. Minden, amit tudunk róla, pontosan ezektől az emberektől származik, akik utálták, akik le akarták járatni, akik szándékosan torzították a tanításait. Egyetlen Marcion kézirat sem maradt fenn, egyetlen templomrom, egyetlen felirat, egyetlen tárgyi emlék sem, amiről biztosan tudnánk, hogy a követőihez kötődik. A Marcionita evangélium, amely valaha több ezer embert vezetett Istenhez, gyakorlatilag elpárolgott a történelemből. Vagy legalábbis így hittük sokáig. Gondolj csak bele, mit jelent ez a történetírás szempontjából. Olyan, mintha egy politikusról kizárólag a legnagyobb ellenfelei nyilatkozatai alapján írnánk életrajzot. Pontosan ez a helyzet Marcionnal. Amikor Tertullianus azt írja, hogy Marcion vadállatiasabb, mint barbár hazájának fenevadai, vagy amikor Epifánios pletykákat terjeszt arról, hogy az önmegtartóztatást hirdető tanító a saját szabályait megszegve elcsábított egy szüzet, akkor ezt erős fenntartásokkal kell kezelni. Lehet, hogy Marcion valóban rossz ember volt. De épp úgy lehet, hogy csak annyit tett, hogy másképp olvasta a Bibliát. És ezért kellett nyomtalanul eltűnnie a történelemből. Amit viszonylagos biztonsággal mondhatunk, valamikor a Krisztus utáni második század első felében élt, a Fekete-tenger vidékéről származott, valószínűleg keresztény családba született, és felnőttként Rómába költözött, ahol hatalmas mozgalmat indított el. Ennyi. A többi, és itt kezdődik az igazi kaland, a sorok közötti olvasásból bontakozik ki. Hogyan olvassa egy szerelmes párrajongó az Ószövetséget? Mielőtt belevágnánk Marcion teológiájába, egy pillanatra helyezkedjünk bele a fejébe. Mert ha egyszer megérted, hogyan jutott el a gondolataihoz, az egész rendszer, bármilyen furcsán is hangzik első hallásra, logikus építményként tárul eléd. Marcion mindenekelőtt párrajongó volt. Nem egyszerűen tisztelte az apostolt, hanem úgy olvasta a leveleit, ahogy egy szerelmes olvassa szerelmes levelét. Minden szóra, minden árnyalatra figyelve. A kedvenc könyve a Galata levél volt, és ha egyszer belemerülsz ebbe a szövegbe, rögtön megérted miért. Pál itt kifejezetten arról beszél, hogy a keresztényeknek már nem kell betartaniuk a zsidó törvényt. A hit eljövetele előtt, írja, a törvény őrizete alatt voltunk bezárva. Ez nem egy mellékes megjegyzés. Ez a Galata levél fő üzenete. A régi törvény rabság volt, Krisztusban pedig
szabaddá váltunk. Na most képzeld el, hogy te vagy Márkión. Imádod Pált, minden szavát szívod magadba, és ebben az állapotban elkezded olvasni az Ószövetséget. Azt a könyvet, ahonnan az a bizonyos törvény származik. Mit látsz? Egy olyan Istent, aki egész népeket írtat ki, aki részletes étkezési szabályokat ad, aki rituális tisztaságról és rituális tisztátalanságról beszél, aki olykor, mintha nem is tudná, hol vannak a főszereplők. Gondolj csak arra, amikor az Édenkertben keresi Ádámot és Évát. Egy olyan Istent, aki bosszúálló, szigorú, és akinek a világa tele van betegséggel, fájdalommal, igazságtalansággal. És most hasonlítsd össze ezt azzal az Istennel, akiről Pál beszél, a szeretet Istenével, a kegyelem Istenével, aki Jézus Krisztust küldte, hogy megváltsa az emberiséget. Márkión fejében egyszerűen nem állt össze a két kép. Nem tudta elfogadni, hogy ez ugyanaz az Isten lenne. És itt jön az a döntő pillanat, amikor egy mélyen logikus gondolkodó megteszi a szokatlan lépést. És ha tényleg nem ugyanaz? Ha két különböző Istenről van szó. A legtöbb keresztény tanító az allegórikus olvasás felé menekült. Azt mondták, az Ószövetség kegyetlenségei valójában képekben beszélnek, szellemi jelentésük van. Márkión viszont ragaszkodott a szó szerinti olvasáshoz, és levonta a radikális következtetést. Két Isten, egy világ. A démiurgosz döbbenete. Szóval mi jött ki ebből a gondolatmenetből? Márkión felállított egy két istentant, amit a szakma ditheizmusnak nevez. Az egyik isten, az, akit Márkión démiurgosznak, vagyis teremtőnek hívott, a világ ura. Ő teremtette ezt az anyagi univerzumot minden betegségével, romlottságával, szenvedésével együtt. Ő adta a törvényt, ő ítélkezik könyörtelenül. Ő a zsidó Biblia istene, akit Márkión szerint a zsidók helyesen ismertek, csak éppen rosszul azonosítottak. Ezt tartották a legfőbb istennek, holott ő csak egy alsóbb hatalom. És ez itt egy kulcsfontosságú részlet. Márkión nem azt állította, hogy a démiurgosz gonosz a szó démoni értelmében. Inkább azt, hogy ez egy szigorú, korlátolt, néha tudatlan isten. Nem mindentudó, nem mindenható, nem is rossz szándékú. Egyszerűen egy közepes minőségű istenség, aki csinált egy közepes minőségű világot. Nézz ki az ablakon, mondta volna Márkión, és mondd meg, ez úgy néz ki, mint egy tökéletes lény remek műve. Tele van ragadozókkal, járványokkal, éhezéssel, igazságtalansággal. Ha ezt egy tökéletes Isten csinálta, akkor valami baj van a tökéletes szó definíciójával. A másik Isten viszont, a felsőbb, eddig ismeretlen igazi Isten egészen más. Szerető, kegyelmes. Nem ítélkezik, hanem megvált. És ez az Isten látta az emberiség szenvedését a démiurgosz uralma alatt, megsajnálta minket, és elküldte Jézus Krisztust, hogy kiszabadítson minket ebből a börtönből. Ugye milyen meglepő? Amikor először hallod, azt gondolod, ez valami eszerős agyalmány. De ha végigkövetted a gondolatmenetet, már érted. Egy ember, aki szó szerint veszi az Ószövetség istenképét, és szó szerint veszi Pál Krisztus képét, erre a következtetésre kell, hogy jusson. Márkión nem hülye volt, és nem őrült. Egy nagyon is következetes gondolkodó, aki nem volt hajlandó olyan szellemi kompromisszumokat kötni, amilyeneket a kortársai igen. És ennek volt egy másik következménye is, ami teológiailag még bonyolultabbá tette a képet. Ha Jézus a jó, felsőbb Istentől jön, akkor semmi köze nem lehet a démiurgosz által teremtett anyagi világhoz. Ezért Márkión, legalábbis Tertullianus szerint azt tanította, hogy Jézus nem vett fel valódi emberi testet. Csak úgy látszott, mintha húsvérember lenne. Mert egy igazi isteni küldött nem szennyezheti be magát a romlandó anyaggal. Ezt a tant a szakma dokétizmusnak nevezi, a görög látszani szóból. Kivágott kit? Az első szakértői keresztkérdés. Most pedig lépjünk tovább a teológiából az ennél is súlyosabb témához, a szent szövegekhez. Mert Márkión nem állt meg a teológiai spekulációnál. Fogta magát, és valami olyat csinált, amit előtte senki.
összeállított egy szentírás gyűjteményt, egy kánont. Sőt, egyes kutatók szerint ő volt az első, aki egyáltalán ilyesmit megkísérelt. Ha ez igaz, akkor Márkión nem egy jelentéktelen eretnek, hanem maga a keresztény új szövetség ötletének atya. Még ha a saját verziója merőben más is volt, mint a mai. Mit tartalmazott ez a Márkión kánon? 2 részből állt. Az egyik rész Pál 10 levele volt. Csak Pálé. Más apostoloktól semmi. Péter nem, Jakab nem, János nem, az apostolok cselekedetei nem. Márkión szerint ezek az emberek nem értették meg Jézus igazi üzenetét. Zsidó maradt a gondolkodásuk, nem ismerték fel, hogy az Ószövetségből ismert Isten nem azonos Jézus atyjával. Egyedül Pál volt az igazi apostol, az egyetlen, aki átlátta az egész képet. A másik rész egy evangélium volt. Egyetlen egy. A Lukács evangélium egy változata, de rövidebb, mint amit ma olvasunk a Bibliánkban. Gondolj bele, a mai keresztény új szövetség 27 könyvből áll, benne 4 evangéliummal és 13 Pállevéllel. Márkión viszont 11 könyvvel beérte. Egyetlen evangélium és 10 Pállevél. És itt, ennek a rövid Lukácsnak a kapcsán kezdődik az egyik legizgalmasabb tudományos vita, ami manapság az új szövetség kutatásban zajlik. Iréneusz, a korai kritikus, vágya egyértelmű volt. Márkión fogott egy kanonikus Lukács evangéliumot, és valami lelki ollóval kivágta belőle, ami nem illett a teológiájába. Iréneusz vágyát körülbelül így lehetne magyarra fordítani. Mindezeken felül Márkión megcsonkította a Lukács szerinti evangéliumot. Iréneusz szerint Márkión különösen ügyelt arra, hogy kidobja mindazt, ami Jézus születéséről szólt, és mindazokat a tanításokat, amelyekben Jézus nyíltan azonosítja az atyát a világegyetem teremtőjével. Na de figyelj! Ez a Márkión-féle csonkítás vágya másfél ezer évig elfogadott tény volt a kereszténység tudományban. Senki nem kérdőjelezte meg komolyan. Egészen a közelmúltig. Mert ma már kutatók sora gondolja máshogy, úgyhogy ezt nem lehet többé egyszerűen félresöpörni. A hiányzó karácsony rejtélye. Hogy megértsük, miről szól ez a modern vita, nézzük meg közelebbről, pontosan mi is hiányzott Márkión evangéliumából a kanonikus Lukácshoz képest. És itt valami megdöbbentő tárul elénk. Először is nincs karácsonyi történet. Egyáltalán nincs. Keresztelő Szent János születéséről szóló rész? Nincs. Angyali üdvözlet? Nincs. Betlehemi jászol? Nincs. Mária és József? Nincsenek. Pásztorok, angyalok, népszámlálás? Mind hiányoznak. Márkión evangéliuma egyszerűen azzal kezdődött, hogy Jézus leszáll, pontosan így leszáll a mennyből Kapernaumba, a galileai városba. Képzeld el Dániel könyvéből az emberfia alakot, aki az ég felhőjén érkezik, és körülbelül ezt a megjelenést kell elképzelned. Nem szülött kisded, nem bölcsőben fekvő csecsemő. Egy felnőtt Jézus, aki egyszerűen megjelenik a földön. Másodszor, nincs irgalmas szamaritánus példázata. Nincs tékozló fiú története. Ezek a mi Lukácsunk egyedi kincsei, a legismertebb és legszebb példázatok közül valók, és Márkiónnál mind hiányoznak. Nincs mennybe menetel a végén. Nincs Jézus megkeresztelkedése. Nincs dicsőséges bevonulás Jeruzsálembe. Nincs a templom megtisztításának jelenete. Szóval mi maradt ott egyáltalán? Nos, elég sok minden. Jézus tanításainak jelentős része, köztük az a rész, amit mi a hegyi beszéd egyes elemeiként ismerünk, vagy a mi atyánk szövege. Ott vannak a csodatörténetek, a gyógyítások, az ördögűzések. Ott van Zakeus története, a vámszedőé, aki felmászott a fügefára, hogy láthassa Jézust. Ott van a tanítványokkal folytatott konfliktusok sora. Ott van a Pontius Pilátus előtti tárgyalás, a keresztrefeszítés és a temetés, amelyet Arimatheai József végzett. Tehát Márkión evangéliuma nem volt csonkatorzó. Egy teljes értékű, koherens Jézus elbeszélés volt, csak éppen rövidebb, mint a mi Lukácsunk. És most jön a kérdés, ami az egész modern vita magja. Ez azért van így, mert Márkión kivágott dolgokat egy már meglévő, hosszabb Lukács evangéliumból? Vagy azért, mert a Márkión-féle evangélium volt az eredeti, rövidebb verzió, és a mai, hosszabb Lukácsot valaki más bővítette ki később?
Ezt a kérdést 1,5 éven át lezártnak hittük. De kiderült, hogy nem is olyan lezárt. Egy rejtett evangélium nyomában. A puzzle munka. Na, itt kezdődik az igazi detektívregény. Mert ha nincs is fennmaradt Márkión evangélium kézirat, ez nem jelenti azt, hogy a szöveg teljesen elveszett. És a kutatók az elmúlt évtizedben olyan eszközöket vetettek be a rekonstrukciójára, amilyenek korábban elképzelhetetlenek lettek volna. Figyelj, mert ez tényleg lenyűgöző. Dr. Mark Bilby szerint Márkión evangéliumára több mint 700 utalás található 15 különböző ókori keresztény szerző műveiben. Tertullianus például 5 teljes kötetben támadja Márkión tanításait, és közben folyamatosan idézi a szóban forgó evangéliumot, hogy cáfolhassa. Epifánios püspök még ennél is konkrétabb. A Panarion című művében szó szerint átír teljes szakaszokat Márkión evangéliumából. Persze mindezt azért, hogy lerántsa róluk a leplet. De gondolj bele, ha valaki szó szerint idéz egy szöveget, hogy megcáfolja, akkor valószínűleg egy valódi, fizikai példány volt előtte az asztalon. Ezek tehát, bár ellenséges forrásokból származnak, megbízható szövegemlékek. És itt jön a második nagy eszköz, a Lukács evangélium kéziratainak összehasonlítása. Ez egy dolog, amiről mi, mai olvasók hajlamosak vagyunk megfeledkezni. A Biblia, amit a kezünkben tartunk, nem egyetlen tiszta kéziratból származik. A modern bibliafordítások egy úgynevezett kritikai kiadáson alapulnak. Egy olyan tudományos rekonstrukción, amelyet a kutatók készítettek sok száz fennmaradt kézirat összevetéséből. Ezek a kéziratok pedig nem egyformák. Vannak köztük olyan változatok, amelyek egyes részekben rövidebbek, más részekben kiegészülnek. Vannak szavak, amelyek az egyik kéziratban X, a másikban Y. A Codex Beze, a Lukács egyik legöregebb teljes kézirata, például sok ponton éppen azt a szövegváltozatot őrzi, amit Tertullianus Márkión evangéliumában említ. Ez hirtelen megmagyarázza, miért nem tehetjük félre egyszerűen a kérdést. Ha Márkión kivágott dolgokat, akkor az eredményül kapott szövegnek konzisztensen el kellene térnie a Lukács hagyománytól. De a helyzet az, hogy ehelyett egybeesik bizonyos korai Lukács kéziratokkal. Mintha ez a verzió nem Márkión alkotása lett volna, hanem egy akkor még létező, alternatív szövegváltozat. De a legmeggyőzőbb Bilby adatkutatásaiból származik, és itt az adattudomány segít. Figyeld ezt! Bilby megszámolta, hányszor szerepel a kanonikus Lukácsban a görög laos szó, ami annyit tesz nép. Az eredmény 36-szor. És hányszor szerepel Márkión evangéliumában? Egyszer. Egyetlen egyszer. Na most gondoljunk bele ennek a statisztikai valószínűségébe. Ha Márkión fogott volna egy Lukács tekercset, és kivágott volna belőle részleteket, abszurdan célzottan kellett volna vadásznia erre az egyetlen szóra. Miért éppen erre? A szó teológiailag teljesen semleges. Értelmetlen cél lenne egy ideológiai szerkesztő számára. Ellenben, ha fordítva igaz, ha a Márkión evangélium volt a korábbi, és a kanonikus Lukácsot egy későbbi szerkesztő bővítette ki, akkor ez hirtelen érthető. Mert akkor egyszerűen arról van szó, hogy a bővítő szerkesztő kedvelte ezt a szót, és bőven használta az általa hozzáadott részekben. És ezt erősíti, hogy az apostolok cselekedeteiben, amit a kutatók szerint ugyanaz a személy írt, mint a kanonikus Lukácsot, a laos szó 48-szor szerepel. Máténál csak 14-szer, Márknál 2-szer. Tehát ez a szó a Lukács és az apostolok cselekedetei szerzőjének egyik stílus lenyomata. De hallgass ide, van még jobb is. A pros szó, ami annyit tesz felé vagy valamihez, Márkiónnál 6-szor fordul elő, mindig mozgást kifejező igékkel. A kanonikus Lukácsban pedig 166-szor. És ami még érdekesebb, a kanonikus Lukácsban ezt a szót tipikusan arra használják, hogy Jézus beszédét bevezessék. Jézus nem egyszerűen szól valakihez, hanem szól felé valakinek. Egy olyan szokatlan szerkezet, ami mintha a szerző egyedi nyelvi szokása lenne. Márknál, Máténál és Márkiónnál Jézus egyszerűen beszél valakihez. Lukácsnál ünnepélyesen szól felé. A nyelvészek ezeket funkciószavaknak nevezik.
Olyan apró nyelvtani részecskéknek, amelyeknek önmagukban alig van jelentésük, de szinte új lenyomatszerű azonosítói egy-egy szerző stílusának. És itt a Pross éppen ezt csinálja. Olyan, mint egy irodalmi örökítőanyag teszt eredménye. Ha Marchionnál 6-szor, Lukácsnál 166-szor szerepel, akkor nagyon erős az érv amellett, hogy Lukács, legalábbis abban a formában, ahogyan mi ismerjük, egy olyan szerkesztő munkája, aki átdolgozta és kibővítette Marchión, vagy egy Marchionhoz hasonló korábbi evangéliumát. Ehhez a munkához most egy egész interdisziplináris csapat dolgozik együtt. Dr. Marcus Vincent évekig külön dolgozott a problémán, és ugyanezeket a mintázatokat találta. Lance Lothorpe, a Columbia Egyetem statisztika szakos posztgraduális hallgatója egy egyedi algoritmust írt, amely matematikailag szűri ki az átfedő és eltérő részleteket. Az adatok következetesen ugyanarra mutatnak. Mi van, ha Marchión nem hazudott? A csúcspont. És most érkezünk el ahhoz a ponthoz, ami nekem őszintén szólva a gerincemet borzongatja. Mert ha az új elmélet igaz, ha Marchión evangéliuma tényleg egy korábbi verzió volt, és a kanonikus Lukács egy későbbi bővítés, akkor ennek olyan következményei vannak, amiket egy életre meg kell emésztened. Gondoljunk csak a karácsonyi történetre. A betlehemi jászol, a pásztorok, az angyalok, a népszámlálás, Mária és József útja. Ez az egyik leghíresebb narratíva az egész világon. Milliárdnyi ember gyermekkori emléke fűződik hozzá. Festmények, szobrok, színdarabok, gyermekjátékok, és persze maga az év legnagyobb ünnepe épül rá. És most képzeld el, hogy Jason Bedun, Marcus Vincent és Joseph Tyson hipotézise igaz. Ez a történet nem az első századból, hanem a másodikból származik, és konkrétan Marchión ellen írták. Miért írták volna Marchión ellen? Emlékszel, mit tanított Marchión? Jézus nem valódi emberi testben született, hanem a mennyből leszállva jelent meg. Nincs anyagi test, nincs emberi genealógia, nincs húsvér születés. Na most, mi a leghatásosabb válasz egy ilyen tanításra? Egy olyan születéstörténet, ami a lehető legkézzelfoghatóbb emberi részletekbe merül. Tényleges anya, tényleges örökbefogadó apa, tényleges istálló, tényleges születés. Ne mondhassa senki, hogy az a Jézus nem volt teljesen, minden ízében és anyagi értelemben ember. Ha ez igaz, és persze ez csak egy hipotézis, de egyre erősebb érvek támasztják alá, akkor a karácsonyi történet a kereszténység történetének egyik legkreatívabb teológiai ellentámadása volt. És ami még inkább ütős, ugyanez a narratíva adja a legtöbb anyagot, amit egyáltalán tudunk Máriáról, Jézus anyjáról. Mária teljes kultusza a későbbi kereszténységben, minden üdvözlégy Mária, minden Madonna festmény, minden katedrális, ami neki van szentelve, legalább részben erre a Lukács szövegre épül. És ha ez a szöveg egy Marchión elleni polemikus válaszként jött létre, akkor Marchión, az eretnek, akit mindenki gyűlölt, akaratlanul is megváltoztatta azt, hogyan imádkoznak a keresztények 2000 év óta. Na de a dolog még bonyolultabb. Dr. Jason Bedun 2012-ben megjelent híres tanulmányában, amelynek címe magyarul Marchión, a szerkesztő mítosza, kemény érveket hozott arra, hogy Marchión valószínűleg egyáltalán nem szerkesztette azt a szöveget, amit birtokolt. Ahogy ő maga fogalmazott, Iréneusz, Tertullianus és Epifánios évtizedekkel, némelyikütt évszázadokkal Marchión után élt. Fogalmuk sem volt arról, milyen szövegek terjedtek Marchión idejében. Saját közösségük Lukács változatát abszolút eredetiként tételezték, és ha Marchióné ettől eltért, automatikusan feltételezték, hogy Marchión csonkította meg. De ez a feltételezés történetileg naív, és Bedun rámutatott valamire, ami tovább gyengíti a Marchión, mint szerkesztőelméletet. Ha Marchión tényleg ideológiai szándékkal ollózott volna, az ollónak következetesnek kellene lennie. De nem az. Marchión evangéliuma bent tart olyan szakaszokat, amelyek ellentmondanak a teológiájának. Pozitívan idéz Ábrahámról és Mózesről, utal az ószövetségi proféciákra. Egyszerűen nincs szisztematikus, következetes szerkesztésnek nyoma. Marchión vagy a világ legsutább szerkesztője volt, vagy,
és ez sokkal valószínűbb, egyáltalán nem szerkesztette a szövegét. Valószínűleg egyszerűen olyan változatot örökölt a közösségétől, ami már abban a formában létezett. Sőt, tudjuk, hogy a Krisztus utáni második században még változó, képlékeny volt a keresztény szövegek állapota. A közelmúltban publikálták egy olyan töredéket, amely Jézus mondásait tartalmazza a második század közepéről. Ez a töredék részben megfelel a Máté és a Lukács evangélium mondásainak, de nem pontosan. Egyes kutatók szerint lehet, hogy egy teljesen ismeretlen, elveszett evangélium töredéke. Mások szerint egy már ismert evangélium egy akkor használatban lévő, eltérő szövegvariánsa. Akárhogy is, ez a töredék tanúsítja, hogy a második században egyáltalán nem volt egyetlen, rögzített evangélium szöveg. Sokféle variáció futott a keresztény közösségekben. Ha pedig így volt, akkor Markión esete hirtelen egészen másképp fest. Nem egy eretnek csonkító, aki szentségtelenül ollózott egy szent szöveget, hanem egy olyan hívő, aki egy közösségi hagyományt kapott kézhez, és őszintén a tőle telhető legnagyobb hűséggel adta tovább. A győztesek írják a történelmet, de néha elvétik a lábnyomot. Szóval mi a lényeg? Mit kezdjünk mindezzel? Kinek mi számít? Mert ha most zárul a videó, és csak annyit viszel magaddal, hogy egy kis teológia-történeti vita folyik valahol az egyetemi szemináriumokon, akkor lemaradsz a történet legfontosabb részéről. A Markión kutatás valójában egy sokkal nagyobb kérdésről szól. Hogyan jött egyáltalán létre az új szövetség, amit ma a kezünkben tartunk? A keresztény Biblia nem pottyant le kész formájában az égből. Emberek írták, emberek gyűjtötték össze, emberek vitatkoztak arról, mi kerüljön bele, és mi nem. És Markión, az eretnek, a kígyó, akit Epifániosz annyira utált, úgy tűnik, ő volt az első, aki egyáltalán ezt a munkát elvégezte. Ő állította össze az első keresztény kánont. És gondolj csak bele, mi történt ezután. A többi keresztény csoport, Iréneuszé, Tertullianusé, az egyházé, amit ma ortodoxnak ismerünk, megrémült Markión hatalmas népszerűségétől. A markionita mozgalom akkora lett, hogy szó szerint versenyképes alternatíva volt a főáramlat kereszténységgel szemben több generáción át. És ez a félelem, hogy elveszíthetik a teológiai csatát Markión ellen, kényszerítette őket arra, hogy összeállítsák a saját mérvadó szövegeiket. Válaszul, reakcióként. Mert ha Markionnak van kánonja, akkor nekünk is kell egy, csak hogy a miénk hitelesebb lesz. Mi 4 evangéliumot fogadunk el, nem egyet. És mi elfogadjuk az Ószövetséget, nem dobjuk el. Vagyis, és itt van a gyönyörű irónia, a keresztény új szövetség, amit ma milliárdnyi ember szent szövegként tisztel, abban a formában, amiben van, jelentős részben Markionnak köszönhetően létezik. Nem a tanításainak érvényesülése révén, éppen ellenkezőleg az ellene folytatott küzdelemből. Ha Markión nincs, talán soha nincs új szövetség a mai értelemben. A győztes egyház őt utálta a legjobban, és közben akaratlanul is az ő módszerét követte. Egy dolgot azért ne felejtsünk el. Minden, amit elmondtam, részben hipotézis. A Markión, mint az eredeti szöveg őrzője elmélet, még nem többségi nézet az új szövetség kutatásban. Dr. Henry is megjegyzi, hogy bár az elmélet egyre erősödik, jelenleg kisebbségi álláspont. A hagyományos nézet, hogy Markión szerkesztette a Lukácsot, még mindig erős. De a jelek szerint a mérleg billen. Egyre több kutató, egyre több adat, egyre kifinomultabb módszertan ássa alá a 1,5 éves bizonyosságot. És mi lehet a legizgalmasabb benne? Hogy épp most zajlik. Nem egy befejezett történet. Bilby, Vincent, Bedan és a kollégáik most dolgoznak. Most írják az új könyveket, most futtatják az új algoritmusokat, most fedezik fel az újabb szövegvariánsokat. És talán pár évtized múlva az egyetemi kurzusokon egészen másképp tanítják majd, hogyan jött létre az új szövetség. Éppen azért, mert most valakik merték megkérdőjelezni, amit 1,5 éven át mindenki igaznak gondolt. Markión meghalt, a követői kihaltak, a kézirataikat elégették, vagy hagyták szétporladni. Minden, amit tudunk róluk, a legnagyobb ellenségeikből szivárog vissza hozzánk. És mégis
Éppen most kezdjük újra meghallani a hangját. A karakter, akit a történelem eretneknek nyilvánított, lehet, hogy jobban megőrzött valamit a korai kereszténységből, mint azok, akik őt legyőzték. Hát nem döbbenetes? A győztesek írják a történelmet, de néha elvétik a lábnyomot. És ha figyelmesek vagyunk, még 2000 év múlva is megtalálhatjuk. Köszönöm, hogy ma velem tartottatok ezen a nyomozáson. Ha tetszett az adás, ne felejtsetek el lájkolni, és írjátok meg kommentben, mit szóltok Márkió rehabilitációjához. Szerintetek eretnek volt, vagy csak egy olyan hívő, aki rossz korban élt? Kíváncsi vagyok a véleményetekre. Ha szeretnétek, hogy minden új videó megjelenéséről azonnal értesüljetek, nyomjatok egy feliratkozást, és kattintsátok be a harangikont is. És ha szimpatizáltok a csatorna missziójával, érdemes beugrani a többi, hasonlóan izgalmas videómba is, van még bőven felfedezni való a vallás és kereszténység történet világában. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!